Mi lesz vele? Senki nem felel. Arcodon egy állarc, szíveden még kő. Megszólít egy hang, így eljött az idő. 2018. augusztus 16-án kezdődött életem egyik legnagyobb utazása, amikor egy teljes évre, hátrahagyva addigi életemet, egy messzi európai országba költöztem, hogy megismerjek egy új kultúrát közelebbről is. Budapestről indultam hajnalban, majd miután megérkeztem Finnország fővárosába, találkoztam azokkal a cserediákokkal, akik szintén arra vállalkoztak, hogy egy évre Észtország legyen az otthonuk. Helsinkiből már együtt szálltunk fel a Tallinnba tartó repülőre, és érkezés után önkéntesek és más cserediákok vártak minket, ahonnan együtt mentünk a felkészítő táborba. Ezek az első pillanatok mindig olyan emlékezetesek, és az én helyzetemben sem volt ez másképp. Elég gyenge angol nyelvtudással vágtam bele a csereévbe, így aztán izgalmas volt egyik percről a másikra átváltani angolra, amit azelőtt sosem kellett használnom ilyen intenzíven. Persze ez a kezdeti izgalom gyorsan feloldódott, és így a tábor során felhőtlenül tudtuk élvezni a helyzetünket. A 4 napos tábor során sokat játszottunk, beszélgettünk, és persze ismerkedtünk az észszokásokkal és a kultúrával is. Vahel tundub veidek, kuid su mõttest aru saan. Vahel jälle meile kõik on tundmatu maa. Sest et me vahel ja mõlemal pool on segased lood, on segased lood. Általában reggel fél 9-kor keltünk, de találóbb inkább, ha azt mondom, hogy felébresztettek. Miután mindenki magához tért, a ház előtt részt vettünk egy közös reggeli tornán. Reggeli után különböző workshopokon vettünk részt, ahol kis csoportokba beszélgettünk a barátokról, az iskoláról, az új életünkről, a probléma megoldásról és minden olyan dologról, mely segítette a csereévünket. Természetesen az ész gyors talpaló sem maradhatott el, ahol megtanultuk a nyelv alapjait, a köszönést, a számokat, a színeket és egyszerűbb mondatokat is. Ebéd után a szabadidő mellett szintén voltak kis csoportos beszélgetések, beszélgettünk még a szabályokról, hogy miket csinálhatunk és miket nem. Akadt bőven idő a személyes beszélgetésre is, majd vacsora után pedig minden nap kitaláltak az önkéntesek, akik a tábor szervezték, játékokat és programokat. Természetesen az észtekhez híven volt közös szaunázás, csoportképkészítés és a tábor végén egy hatalmas ölelés is. A tábor során megtanultunk egy rövid gyerekdalt észtül, amit a fogadó szüleinknek adtunk elő. Az utolsó napon eljött a már várva várt pillanat, amikor találkoztunk a fogadó szüleinkkel. Talán nyugodtan mondhatom, hogy az elmúlt napok után mindenki kicsit megnyugodott, és így könnyebben vágtunk bele a csereévbe. Jutud on rääkida, uni peab nüüd ootama, kõik kellest hoolin ma, teid siin ju kohtan taas, hinged saab avada, südamesse vaadata. On nii täiuslik see, koos siin oleme, soovida miskit veel, oleks liialt tahne. On nii täiuslik see, koos siin oleme, sest muud Hatalmas szeretettel köszöntök mindenkit, hadd mutatkozzak be először is, Benji vagyok, és Magyarországról származom. Nagyjából egy év telt el, mióta véget ért a csereévem, és úgy gondoltam, hogy most beszeretném mutatni ezt az egész cserediákságot. De nem csak a cserediákságot szeretném bemutatni, hanem egy kevésbé ismert országot is, ez pedig nem más, mint Észtország. Ha már a csereévem alatt elég sok problémám volt, igyekszem most a pozitív részére fókuszálni. Nagyon-nagyon sok programon vettem részt, és nagyon sok élményben volt részem, de igyekszek mindent megmutatni, ami ebben az évben történt velem.
Miután az újdonsült fogadószüleim hazavittek, lepakoltam az összes cuccomat. Másnap a tallini tévétoronyhoz látogattunk el először. A tallini tévétorony a 314 méteres magasságával az ország legmagasabb építménye. 1975-ben kezdték el építeni a főváros északkeleti részén. A torony az 1980-as moszkvai olimpiára készült el, melynek keretében Tallinnban rendezték az olimpia vitorlás eseményeit. A gyors elkészülés érdekében közrejátszott, hogy a Vilniuszi tévétorony felszereléseit a tallini tévétoronyba szállították, hogy időt spóroljanak az építkezés során. Az építmény az elképesztő magasságával lehetővé tette a kiváló minőségű rádió és tévéműsorok sugárzását a 90 kilométeres körzetében. 1991. augusztus 20-án a moszkvai puccs idején Észtország formálisan is kinyilvánította függetlenségét, melynek hatására augusztus 21-én a szovjet csapatok megpróbálták megtámadni a tévétornyot, mire az észt emberek összegyűltek a torony körül, hogy megvédjék azt. A gyors reagálásnak köszönhetően Vilniusszal és Rigával ellentétben áldozat nélkül sikerült megvédeni a tornyot. A vasbetonból épült torony az eredeti szerepén kívül étteremként is szolgál, így az erre vágyók 175 méteres magasságban fogyaszthatnak. Ezen a szinten lehetőség van kimenni a teraszra, ahol kipróbálható, hogy milyen a szint peremén körbesétálni. A torony tetejéből kedvező idő esetén a 80 kilométerre lévő finn part is látható. A lift 12,9 km/h sebességgel halad, így közel 1 perc alatt éri el a kilátószintet. A valaha mért legnagyobb szél 227 km/h sebességgel fújt, a torony legnagyobb kilengése pedig 1,5 méter. 2019-ben rendeztek egy futóversenyt a toronyban felfelé, a leggyorsabb férfi elképesztően gyorsan 30,3 másodperc alatt futott fel a 170 méteres magasságba. Észtországot az elhelyezkedéséből adódóan sokkal komolyabban érintette a szovjet befolyás, mint Magyarországot. Ezt a befolyást mutatta be a tévétorony aljába található kiállítás, ahol korabeli termékeket, járműveket, filmeket és videókat mutattak be. A kiállítóterem hátsó részében berendeztek egy régi panellakást az akkori bútorokkal, ami hűen tükrözte a korabeli ember lakhelyét. Elise hääl kõlab ainult mu mõtetes. Iga päev aina loodan. Tallinn közepén található a régi városrész, mely az ország talán egyik legismertebb jellegzetessége. Az első pár napban, mikor már egyedül tudtam közlekedni a városban, sokszor jöttünk ide a cserediákokkal bandázni. A hely történelme 12 000 évvel ezelőtt kezdődött, amikor az ember letelepedett az utolsó eljegesedés elmúltával. A mai Észtország területének lakóiról először 98-ban tettek említést. Az ország az évszázadok során német, dán, svéd megszállás alatt volt, majd a svédek a nagy északi háború következtében elvesztették, így került orosz kézbe. A 19. században eltörölték a jobbágyságot, és az oktatást kiterjesztették az ész nyelvű helyi lakosságra is. Ennek hatására ész nemzeti mozgalom alakult ki, megjelent az ész nyelvű irodalom, színház és nemzeti zene, majd megkezdődött az ész nemzettudat kialakulása. Az 1890-es évek az orosz birodalomban az oroszosítás ideje volt. Ennek hatására az észtek függetlenedni akartak az oroszoktól, így 1918. február 24-én Tallinnban kikiáltották Észtország függetlenségét. A szovjet erők 1944 őszén foglalták vissza Észtországot, ezért az észtek ezrei kényszerültek elmenekülni az országból. Az Amerikai Egyesült Államok és az Egyesült Királyság nem ismerték el, hogy Észtország a Szovjetunió része lenne. A Szovjetunió a belső nehézségeivel küzdött, így a birodalom külső területeinek magára hagyása mellett döntöttek, ami lehetővé tette, hogy 1991. augusztus 20-án ismét kikiáltsák az ország függetlenségét. Észtország Magyarországgal egyszerre 2004. május 1-én csatlakozott az Európai Unióhoz. Csatlakozásuk után megkezdődtek a tárgyalások az euró bevezetéséről, majd 2011. január 1-e óta az ország hivatalos fizetőeszköze. Tallinnban töltöttem a csereévemet, és ez amiatt volt, mert egyébként filmes programon vettem részt, emellett volt színházas program, zenés program és természetjárós program is, és egyébként is városban nőttem fel, ezért nem biztos, hogy
nagyon élveztem volna, hogyha vidékre kerülnék egy teljes évre. Bár ettől függetlenül egy erdő színén laktunk, és közel volt a természet, bár 30 percnyire volt a belváros, ami úgy nézett ki, hogy 15 perc séta a busz megállóig, onnan 15 perc busz a belvárosba. A cseréjévem előtt kaptam információt a fogadócsaládról, amiben leírták, hogy dohányoznak-e, hogy van-e házi állat, hogy van-e fogadótestvér, hogy van-e saját szobám, és persze leírták az adataikat, hogy hol laknak, telefonszám, név, ilyesmi, hol dolgoznak. És ez alapján kiderült, hogy nem lesz olyan fogadótestvérem, akivel együtt élnék, és ez egyfelől jó, mert nem nagyon szerettem volna fiatalabb fogadótestvért, bár a fogadótestvérem, aki nem lakott ott, ő idősebb lett volna nálam, tehát mindegy, nem lett volna probléma. És nagyjából adott volt minden ahhoz, hogy legyen egy jó cseréjévem, azonban nyilván akadtak gondok, nem is kevés, bár elnézve néhány másik cserediákot, azért egészen szerencsésnek mondhatom magamat, és aztán 2 nap után ideiglenes fogadócsaládhoz kerültem, mert dolga akadt az eredeti fogadócsaládomnak, úgyhogy ebben az új fogadócsaládban volt nagyon sok gyerek, és nagyon-nagyon sok helyre mentünk abban az 1 hétben, amíg velük töltöttem az időt. Sa voldid kaardiks minu südame, kleebid margi selle tagaküljele. Siis saadad kirja pühendusega, kus mustvalgelt seisab minust lahti sa ei saa. Ma jooksen 4 ilmakaarde, põgenen ma siit. Haitun tolmukübemeks raamaturiiulil. Teist sinusugust tundnud ma ei ole iialgi, kes mehed ainult sekundiga murrab põlvili. Murrab põlvili, sekundiga nii. Murrab põlvili, sekundiga nii. Egyből neki is vágtunk az országnak. Elmentünk Észtország legnagyobb szigetére, Saaremára, ahol néhány elintézni való dolog mellett találkoztam azokkal a cserediákokkal, akik a szigeten töltötték a cseréjévüket. Saaremaa egyébként egy 2673 négyzetkilométer területű sziget, amin közel 30 000 ember lakik. A sziget legnagyobb városa Kuressaare, mely az óriási kastélyáról híres, amit 1381-re készítettek el. Egyes számítások szerint erre a szigetre esik a kontinens földrajzi középpontja, de egy 1992-es felmérés alapján Európa geometriai középpontja Magyarországra esik. A sziget kompal és repülővel is elérhető, ezek közül az egyik Pipa. Aztán ami késik, nem múlik. Kaarte põgenen ma siit, haitun tolmukübemeks raamaturiiulil. Ellátogattunk Pärnube is, mely az észtek számára közkedvelt üdülőhely, számos étterem, hotel található, sőt ez a 40 000-es város saját reptérrel is rendelkezik. Persze a nézelődésen kívül megtaláltuk talán az egyetlen olasz pizzériát is, ahol igazi finom és laktató pizzát készítettek. Miután körbesétáltuk a partot és a városkát, visszatértünk a fővárosba, ahol a ház körüli munkákban segítettem a családnak. Siis kui sul sõpru on 1 või 2, lööge plaksu üheskoos. Mitte midagi ei maksa, 1 väike plaks, tuju tõuseb vaid ja ongi kogu moos. Mint talán a videó elejéből kiderülhetett, a cseréjévemet a YFU szervezte, és most kicsit mesélnék az ő történetükről is.
A második világháború után az akkori amerikai miniszter John Eberly vetette fel a cserediákság ötletét először, hogy német cserediákok ki tudjanak menni Amerikába egy évre ahhoz, hogy új dolgokat lássanak, új dolgokat tanuljanak, és amely új löketet adjon nekik ahhoz, hogy újra tudják építeni a háború után az országukat. És ezt az ötletet 1951-ben valósította meg Rachel Josephine Anderson, aki létrehozta a YFU-t. És a szervezet közel már 60 országban jelen van, és évente 3500 cserediák megy külföldre, hogy új dolgokat tanuljanak és új emberekkel ismerkedjenek meg. Mielőtt kimentem volna csereévre, kaptam a YFU-tól egy üdvözlőlevelet Észtországról, amiben mindenről írnak, ami elképzelhető. Így például a zenéről, az irodalomról, a színházról, a filmekről, a zászlóról, a földrajzról, a nyelvről, illetve mindenféle olyan fontos dologról, ami segített abban, hogy kicsit jobban megértsem az észteket és az országot. És van benne például nyelvi gyorstalpaló is, és nagyon izgalmas volt egyébként a legelején elolvasgatni, hogy mi is ez az ország, és hogy pontosan hova megyek. Benne volt még továbbá az is, hogy milyenek ott az emberek, milyen a fogadócsalád, vagy milyen lehet úgy általánosságban a fogadócsalád, milyen az étel, milyen az iskola, a közlekedés, mi mennyibe kerül, milyen az időjárás, mit kell tudni a kommunikációról, és tényleg nagyon izgalmas volt végigbogarászni ezt az egész dokumentumot. All those days watching from the windows, all those years outside looking in, all that time never even knowing just how blind I've been. A tábortüzek éjszakáját a nyár végén rendezik meg a Balti-tenger partján, amikor nagyon-nagyon sok ember összegyűl, hogy együtt ünnepeljék a tengert, és felhívják a figyelmét annak védelmére és gondozására, és ezért tábortüzeket tesznek a Balti-tenger partján körbe mindenhol. Ide látogattam el a fogadó családommal én is. Ja kui kirkab taevakaar, hajub uduloorme ümber, õnnelik üks ilmapaar ja öösaladusi täis. Olen leidnud endale valguskiire, mis mind kannab. Soojendab ta ja jõudu annab, kes on südames. Päevil neid otsisin ma õnne, aastad need justkui udu sees. Kõik see aeg ma ei näinud selgelt, kus on õige tee. Taevas kuu sädelevad tähed näitavad mulle helget teed. Südames nii kaunis see, just siia kuulume. Ja kui kiirgab taevakaar, hajub uduloorme ümber,